Sziasztok! Mi vagyunk az Ötvös Unión Szegedről, és ez a videó a 2023-as sportfordítók versenyről. Az Európai Uniót 6 állam alapította. Jelenleg 27 tagállam van, amiből 20 használ eurót napjainkban. És Magyarország 2004-ben csatlakozott másik 9 tagállam mellett. Tamara vagyok, és az én nagy vágyam az, hogy az Erasmus Plus program bővebb legyen az országban, és mindenkinek legyen lehetősége igénybe venni. Denis vagyok, és szeretném, ha Magyarországon bevezetnék az eurót, mert akkor a kereskedelem egyszerűbb lenne, illetve utazás esetén nem kell valutát váltanunk. Emma vagyok, és én egy zöld EU-t képzelek el, ahol mindenki egészséges és élhető környezetben tud élni. Marci vagyok, és én egy békés Európát szeretnék, ahol nem kell a háború lehetőségétől félni, és mindenki nyugodtan élhet a saját független országában.